Jó estét kívánok, köszöntöm a Szolnok Sport kedves nézőit, mint azt megszokhatták az elmúlt hetekben, most is egy kerekasztal beszélgetéssel várjuk Önöket. Megint itt vannak állandó vendégeink, Fazekas Zoltánt köszöntöm, a Nemzeti Sport újságíróját. Szervusz, jó estét. Varga Csabát, az Új Néplap újságíróját. Szervusztok, jó estét. És kollégámat Gutai Istvánt. Sziasztok, jó estét kívánok. Szervusztok. No hát olimpiával fejeztük be az előző kis beszélgetésünket, és olimpiával folytatjuk. Egy igen csak érdekes hír jelent meg az MTI-ben, Zoli hívta föl rá a figyelmet, ami arról szól, és akkor ezt egy kicsit fel is olvasom, mert hogy a nevet biztos, hogy nem fogom tudni kimondani. Bizonyos Yamamoto Taro, aki pályázik a Tokióban, mondjuk úgy, hogy polgármesteri kormányzói posztra, azt ígérte meg, hogy amennyiben megválasztják őt, akkor hát olimpia nem lesz Tokió. Jóban. Nem, hogy idén, ami úgy se lett volna, de még jövőre sem. Na, mit szóltok ehhez? Egy színészből lett politikusnak álló férfi, hölgy, még ezt se tudjuk igazából a neve alapján, de ő belengedte, hogy márpedig, ha ő hatalomra kerül, olimpia nem lesz. Hát ez egy bátor kijelentés. Hát nem tudjuk, hogy ebben tulajdonképpen ki dönt, ki van kapcsolatban a Nemzetközi Olimpiai Bizottsággal. Gondolom azért ott a japán kormánynak is lesz egy-két szava ehhez a kijelentéshez, meg hát egyébként is még meg kell választani. Igen, valójában nyilvánvaló, hogy aláírt szerződések vannak a város részéről és a NOB részéről, a Nemzetközi Olimpiai Bizottság részéről, de... Fú, meg a szponzorok részéről is. És a szponzorok részéről is, tehát, hogy itt ez irgalmatlan nagy felforulást okozhat, ha valóban megtörténik, de ahogy Csabi mondta, először meg kell, hogy válasszák a szóban forgó szemét, mert én sem tudom, hogy férfiről vagy nőről beszélünk, de minden esetre egy baromi érdekes hír szerintem, mert most csak képzeljünk bele, hogy mit gondol, amikor ezt elolvassa, vagy meghallja egy sportoló, aki mondjuk egy életmunkáját fektet abba, hogy menjen az olimpiára, és már eleve egy évet várnia kellett, tehát hogy hát én biztos vagyok benne, ennek lesz folytatása, és hamarosan ki fog derülni, hogy ki ez a személy, és hogy ennek van egyáltalán valóság alapja, mert én azt sem tartom kizártnak, hogy ez ilyen puffogtatás, és a kampánynak a része, a saját kampánynak mielőtt, a része. Mielőtt mondod, ezt gyorsan felolvasom, mert hogy ő gyakorlatilag erre helyezi ki a kampányát. Programjának főpontjaként azt jelentette be, hogy sikere esetén törli a 2021 nyári ötkarikás játékokat. Tekintettel a koronavírus világhelyzetre a játékokat jövőre nem lehet megtartani, győzelmem esetén az olimpia visszavonását fogom követelni, fogalmazott. Hadd kérem, mert papíros tűm ilyen párt színeiben indul, itt van arról szó. Liberális, demokrata párt. Nem, ő a jelenlegi, ő ellenzékiként indul. Ja, ő a nem a liberális. Igen, tehát ő ellenzékiként indul, nem tudjuk, hogy... Akiről nem tudjuk, hogy férfi-e vagy nő, és nem tudjuk, hogy milyen párt színeiben indul, nem tudjuk azt, hogy milyen támogatottsága van, és bedob egy ilyet, ami szerintem egy bluff. Mert hogyha meg is választják, ki is tapossa azt, hogy ne legyen Tokióba olimpia, másnap a Yamamoto nevű valakinek Taro. Az ágyába biztos, hogy lesz egy lófej, amit a szponzorok, a sportolók, a szurkolók, a szálló tulajdonosok, meg a mindenki odarak. Ugye nyilván ez... július 5-én lesz egyébként a választás, akkor kiderül, de amit ugye mi nem tudhatunk, az, hogy milyen a közhangulat Tokióban. Tehát lehetséges, hogy egyébként a tokiói emberek azt szeretnék, hogy itt már pedig jövőre se legyen olimpia, hogyha valaki egy ilyet kampányol, akkor ez könnyen meg lehet, hogy egyébként ott a közhangulat, meg pont ez, hogyha valaki ezzel próbál választást nyerni. Ezt nem gondoljátok, hogy így lehet? Nem tartom kizártnak, hiszen azért messze vagyunk, és nem kapunk napi információt arról, hogy éppen Tokiónak a lakossága mit gondol arról, vagy éppen mit gondol erről a koronavírus járványról. Tehát ez így nagyon a levegőben van ez a történet, és tehát felelősségteljes ember nyilvánvalóan nem nyilatkozik ilyet, hogyha nem áll mögötte valamiféle támogatói bázis, vagy hasonló gondolkodású emberek vezető pozícióban. Ez az én véleményem. Most ez nekem is most ütött szöget a fejembe, hogy lehet, hogy akkor félhetünk ettől,
De szerintem ne féljünk már ettől, ne, vagy ne engedjük már meg magunknak, hogy ettől féljünk, hanem nyilván teljesen érthető módon mi sportszeretők, meg olimpia rajongók, mondhatom így, meghoztuk azt az áldozatot, hogy ugye most egy évet még ki vagyunk kénytelenek húzni olimpia nélkül, de hogyha jövőre se lesz, meg akkor egyáltalán... Akkor nem lesz, ugye erről múltkor beszélgettünk. Akkor én magam is roppant haragos leszek, és Yamamotót nem fogom a szívembe zárni. Igen. Miközben egyébként arról is jönnek hírek, hogy a 22-es téli olimpiának a előkészületei meg jól haladnak, készülnek csarnokok, készül az olimpiai falu, tehát ott viszont meg már úgy készülnek, Peking, ugye? Peking a téli olimpia, ott viszont úgy készülnek, hogy hát ezt természetesen megtartjuk. Miközben Tokióban meg, hogyha Yamamoto úr, hölgy hatalomra lép, akkor nem lesz. Tehát azért ez is egy érdekes. Sajnos nekem a két napja összeugrott a gyomrom, mert egy olyan hírt találtam a Reuters hírügynökségen, hogy Pekingben ismét, tehát olyan, mintha megkezdődött volna a második hullám a koronavírus járványnak. Nem tudom, talán az áprilisihoz hasonló megbetegedést számoltak be, és hát ez nyilván rossz érzéssel töltött el engem is, hiszen ugye onnan indult, és ha már most április, május, június, tehát két hónap elteltével és a lazítások után ismét visszakerültünk oda statisztikailag, ahol a járvány úgymond vége fele jártunk, akkor ez aggasztó, megmondom. Igen, azt nagyjából egy másfél hónapja állt vissza minden a régibe talán. Már amennyire régiben visszaállhatott, de mondjuk például mozikba már elmehettek az emberek, tehát ahol a legszorosabban ülnek egymás mellett, azok a helyek már ott és ez konkrétan Peking. Tehát, hogy a Peking. Pekingre vonatkozott, igen. Viszont ugye a Zolinak volt az a földobott labdája, hogy jó, de mi lesz a vírus utáni sportéletünk? Így van. Ugye? Hát a sportélet, ugye az nyilván a sportolókkal mi lesz, meg mi lesz azokkal, akik követik, mert azért ez két külön szegmens. Tehát itt most akárhova mész a nagyvilágba, és ami egyébként szerintem jó, bemész egy boltba, étterembe, egyből azt mondják, hogy na fertőtleníts le a kezed. Amit szerintem akár egy koronavírus előtt is meg lehetett volna akár tenni, mert miért ne? Reméljük, hogy ezek ott maradnak. Na most reméljük, hogy a három üres szék az ettől függetlenül nem fog ott maradni, de azért egy kicsit rendszerezettebben működhetnek ezek után talán a dolgok. És igen, tehát akkor ez a mondjuk úgy, hogy ez az egészségügyi következménye, vagy vonatkozása a vírusnak, igen. De itt nyilván nagyon komoly gazdasági lecsapódása is lesz ennek, nem? Szponzor visszalép, szűkíti. Tévés jogdíjak, azok óriási pénzek, hihetetlen. Igen, ebből kifolyólag a sportolók gázsia is, biztos vagyok benne, hogy lesz olyan. Igen, mint ahogy beszéltünk a múltkori adásban is, hogy több csapatnál bejelentettek. Éles. Nagyot ugrottál. Ezzel kapcsolatban én ugye a kosárba szakíró mi voltam miatt az NBA-ről talán érdemes lenne egy szót váltani, pár szót váltani, hogy ott is nagy erővel készülnek a folytatásra, annak ellenére, hogy például ugye az orlandói Disney World-ben hermetikusan elzárva a világtól lesznek a csapatok, tévéstábok, személyzet, egészségügyi stáb. Tehát július végi indulást terveznek, de az elmúlt három napban körülbelül 20 játékos jelezte, hogy annak ellenére, hogy elvileg minden biztosított arra, hogy ne legyen probléma, nem hajlandóak elmenni, és ugye alapvetően ezzel szerződést szegnek. Uh-huh. Tehát valószínűleg nem, hogy a fizetésük x százalékát, hanem semennyit nem kapnak, sőt még... Ha csak nem ők fizetnek. Még ők fizetnek büntetést, és ugye ezen dolgozik a játékos szakszervezet, a ligával együtt, de ugye nagyon érdekes, hogy például Floridában is egyre több a megbetegedés. Oda, ahova most lepakolnak 22 NBA csapatot meg személyzetet, tehát és ugye iszonyatos szigorú szabályrendszer van, amit persze nem tudjuk, hogy még működik-e, tehát megfogalmazták, hogy mi történik azzal, aki elhagyja a Disney World-öt, akkor utána 10 napig automatikusan karanténba kerül, és utána 3 egymást követő negatív tesztet kell produkálnia. De ennek ellenére a játékosok zöme, még a sztárok is fél attól, hogy oda menjen. Nem akarja a családjától 2 hónapig távol lenni.
és sajnos ugye ebben benne vannak az amerikai politikai mostani helyzete, a tüntetések, igen, ugye. Igen. Úgyhogy én abban sem vagyok biztos, hogy az NBA gyakorlatilag a világ egyik legjobban szervezett bajnoksága vagy szervezete, és lehet, hogy ott is megbukik a történet, mert még nem tudjuk, hogy július végéig mi történik. Most ezt arra mondtam, amit a Pisti felvetett, hogy újraindulás. Tehát, hogy... Mert ugye ilyen hazai újraindulás kezdeményezések már vannak. Jelenállás szerint úgy tudjuk, hogy a vízipólósok a magyar kupaselejtezőkkel július végén elkezdik a maguk szezonját. Ugye a kézilabdáról már lehet tudni, hogy szeptember 6-án igen, labdarúgást is kezdenek, kiadták. Ha igen. Hát elvileg tudjuk a kosárlabdát is, azt már így az NKU, ez már rég azt is tudjuk, hogy igen. Október 3-a, azt hiszem. Igen. Tehát, hogy az is indul. Kérdés, hogy mi lesz a közönséggel. Tehát de milyen feltételekkel? Így van, milyen feltételekkel. A labdarúgás, NB1 az augusztus, NB2 talán július 25. Nem, NB2 augusztus 2. Az NB2 augusztus 2, akkor lehet, hogy az NB1 a július 25, az indul hamarabb. Nem, július vége, augusztus eleje elindul. Most ott később egy kicsit. Itt még az is belezavar egyébként, nyilván az átigazolási hercehurcák, az átigazolási időszakok meghosszabbítása, lerövidítése, szakaszolása, tehát azért ez se egy egyszerű feladat. Tehát az eddigi szakaszolva volt az átigazolási időszak a futballban, tehát már tarthatottabb, tehát mit tudom én, lement 4 forduló, még lehetett játékost igazolni, tehát most is úgy lesz majd, azt hiszem szeptember valahányadikáig tolták ki ezt a határidőt, hát nem tudjuk, hogy pontosan mi lesz. De így, ami közel áll hozzánk, ugye, itt Szolnokon kosárlabda, vízilabda, hát azt tudjuk, hogy ősz. Meg hát így a magyar kupa, de az úgy tudom, hogy Szolnokot nem fogja érinteni. Mert én úgy tudom, hogy azok a mérkőzések, a magyar kupák, a Margit szigete lesz. Igen, helyszínűleg nem érinti Szolnokot, igen. Igen, és, de ez is például, hogy milyen nagy vízipólós happening tudna lenni, igen. Hogy ott a Margit szigete tényleg csodálatos környezetben az összes magyar csapat, és egy darab néző nélkül. Igen, mondjuk az lehet ott az előny a Margit szigeten, hogy nyitott. Talán emiatt lehet esetlegesen olyan sajta kezdeményezés. Hát az még akkor volt, mikor minden zárt kapus volt, tehát az a meghatározás. Mm-hmm. De maga a létesítmény nyitott, tehát... Igen, a létesítmény nyitott, tehát, így hogy ott nem úgy, mint egy zárt térben, hogy kosárlabdamesre lehet, hogy azt fogják mondani, hogy nem, de mivel ez egy nyitott közeg, így lehet, hogy azt mondják, hogy na, akkor korlátozott nézőszámmal, de lehet. Hát ezt is mondták, tehát Kovács István, egy Szolnok szakmai igazgatója, azt mondta, hogy tehát azt szeretnék, hogy nagy közönség előtt legyen ott, és akkor sorba lesznek a meccsek, sorba jönnek a meccsek. Igen, miközben azzal fenyegetnek, hogy szeptembertől jön a második igen, hullám. Tehát innentől kezdve legyünk okosak. Senki mellé. Hát jó, én nagyon szeretem a vízilabdát, és legalább annyira nem értek hozzá. És általában én, hogyha nézőként vagyok a meccsen, mindig olyan embert keresek, aki, vagy olyan emberrel megyek, aki nálam jobban érti ezt a játékot, és nagyon klasszul meg tudom beszélni vele, hogy ez miért történt, ami történt, meg mi zajlott a medencébe. Most, hogyha 3 széket kell kihagynunk kettőnk között, akkor én nem fogok tudni ilyen információkhoz jutni. És nem csak én, hanem más. Hát, de ez se jó. Hát igen, kosárlabdában mi lesz a csarnokokban, mert ugye ott egy Groupama arénában meg lehet oldani, legfeljebb nem megy be csak 5000 ember. De most egy csarnokban, egy paksi csarnok, ami körülbelül 1000 nézőt bír el, oda most 200 ember, vagy 250 megy, több nem igen. És akkor ne álljál sorba a büfénél, meg a WC előtt sem, meg nem, szerintem ez nem kivitelezhető. Nem, egyáltalán nem. Viszont még visszatérve, amit Zoli is mondott az NBA-ről. Európában milyen hírek vannak arról, mint szakíró, esetleg tudsz valamit, hogy Európából folytatódik bajnokság? Igen. Spanyol, a helyzet? Igen, a spanyol bajnokság szerdán újraindul. Ott a csapatokat szintén idézőes karantén alá helyezték Valenciában, tehát az első hírek arról szóltak, hogy valószínűleg Tenerife szigetére viszik őket, mert ott mégiscsak elzártabbak lettek, aztán végül Valencia lett a befutó. Hát azt tudom, hogy az AD-ék elutaztak oda 3 vagy 4 nappal ezelőtt a Barcelona és a csapattal, és hát ugyanaz, mint az NBA-ben, hogy a szállodán kívül nem mehet senki, ugyanúgy steril körülmények között edzenek, ugyanúgy nem lesz néző, de elkezdik és befejezik. Tehát, hogy ebből mi lesz, mert a spanyol játékosok azok nagyon-nagyon ágáltak ez ellen, mert ők is félnek attól, hogy 3 naponta mindenki meccset játszik, egy ilyen rövid felkészülés után ebből nagyon könnyen komoly sérülések lehetnek,
és nem feltétlenül adja vissza majd a valós erőviszonyokat. Hiszen nem tudok pontos adatot, de gyakorlatilag minden csapatból egy-két játékos, amerikai játékos a kirobbanás után hazautazott a családjához, és azóta nem utazott vissza. És ők jöhetnek-e vissza egyébként? Ez is kérdés. Nem. Nem is jöhetnek vissza az Egyesült Államokba. Én úgy tudom, hogy nem. Én úgy tudom, hogy nem jöhetnek vissza. Tehát szerdán elkezdik, és a tévénézők nézik. Jelentős átrendeződés is lehet akkor csapatok ereje között, mert azért az amerikai játékosok húzó emberek mindenhol. No, viszont húzó ember Szolnokon is van, és akkor egy kicsit visszakanyarodunk a vízilabdára, ha már elkezdtük. Bejelentették Filip Filipovic érkezését a Szolnoki Dózsa csapatába. Szerintem a európai top 5 közül az egyik, aki Szolnokra tette át a székelyét. Top 10, top 3. Jó, akkor szűkítünk még inkább. No, szóval Filip Filipovic, mit szóltok a hírhez? Szerintem örültünk neki, nem? Hát hogy ne. Jó, hogy. Én csak rövid ideig írtam a vízilabdát, de tehát így a jelenlévőtől kérnék egy kis felvilágosítást arról, hogy ez mit jelent magyar viszonylatban, mert számomra ez majdnem olyan, mintha egy Ronaldo igazolt volna a videótonhoz. Nem lőtték a videót kapufát, mert én is itt az egyik kollégámnak mondtam azt, aki nem feltétlenül van otthon a vízilabdában, még annyira sem, mint én, hogy ez mondjuk egy olyan igazolás, mint hogyha egy Cruyff vagy egy Beckenbauer szintű játékosról beszélünk, ha lehet ezt így hasonlítani, vagy mit tudom én, hogyha a Cserhalmi György igazolna le ide a Szigligeti Színházba, vagy a Csikkórea a Szolnoki szimfonikusokhoz, tehát valóban a krém krémje ő. És ez akkor hogyan lehetséges? Tehát mi a mögöttes? Nagyra törő tervei lesznek a Szolnoknak a következő szezonban, tehát én most laikusként kérdezem. Bizony, hát nyilván az nem titok, hogy ő Nyerges doktor magánszponzorációjának köszönhetően lett a Szolnoki Dózsa tagja, tehát így eképpen a klub büdzséjét nem terheli az ő gázsia. Mert hogyha már top 3-ba soroljuk magát a játékost kvalitásilag, akkor szerintem fizetésileg is lehet. Könnyen lehet, így van. De mondjuk, hogy a top 3 az a poszt, amin ő játszik, az a, tudom én, így a vízilabdás nyelven rossz kéz oldal, hátsó vagy rossz kéz szél, tehát az biztos, hogy a három között van. Igen. Három között van, nyilván más egy center, vagy más egy kapás oldali szélső, de nyilván ott van, meg ahogy mondjátok, hát természetesen fizetésben is. Meg gondolom, hogy ő már most váltani akart a Rekkóval, ugye jó pár évet már lenyomott kint az olaszoknál, és szerintem már váltani akart. De Kovács István, ugye, akit előbb mondtuk, hogy szakmai igazgató a Dózsánál, azt ígérte, hogy szerinte nagyon motivált lesz így az olimpia előtt. Na, ez lett volna egyébként a kérdésem, hogy a 33 éves játékos mindent megnyert, amit meg lehetett. Meg jó, minden. Magyar bajnokságot nem nyert azt még minden, meg. Így van. De ez lehet egy motiváció, egy 33 éves mindent megélt játékosnál, hogy na, akkor nyerjünk egy magyar bajnoki címet is? Vagy azért ilyen kvalitású játékosoknál nem is kell külön plusz motivációt keresnünk? Szerintem ő már elég dörzsölt profi ahhoz, hogy ezt a fesztállandó motiváltságát fenntartsa. Mert akár még megtehetné azt is, hogy beleik abba, ami itt történik, ő nyilván a szerb válogatottal szeretne jövőre dobni egy valamit, ha Yamamoto nem gondolja másképp. Viszont ahhoz, hogy a szerb válogatottba bekerüljön, mert azért a szerb vízipólóba is jönnek föl a fiatalok meg a tehetségek, még azt mondanám, hogy egy Filip Filipovicsnak sincs ott a pecsét, hogy már pedig te ott leszel Tokióban, nem? Tehát még neki is virítani kell ahhoz. Tehát az ő neve se lesz elég ahhoz, hogy jövőre menjen Tokióba. Tehát biztos, hogy nagyon össze fogja szedni magát, biztos, hogy magával fogja húzni ezeket a fiatal srácokat. Van egy sekalmi zsomborunk, igen, aki azt mondjuk, hogy áldott nagy tehetség, szintén balkezes, tehát nyilván... Jót fog tenni, és motivált lesz, és jó lesz. Nem tudom, hogy követi-e majd hasonló, vagy közel azonos kvalitású játékos majd Szolnokra, mert én azt gondolom, hogy ez egy jel a Szolnok részéről, hogy komolyan gondolja, és hogy igenis beszáll a harcba a bajnoki címért majd a következő szezonban. A kosárlabdában én azt vettem észre, hogy a délszlávok nagyon szeretnek Magyarországon légióskodni.
Tehát beül az autóba és 3 óra hossza, 5 óra hossza múlva otthon van. Ha van egy másfél, van egy másfél napos szünet a taposómalom közben, akkor mehet a családjához, a családja jöhet ide. Nincs egyedül, tehát most egy amerikai légiós lehet, hogy nem találja meg úgy a baráti körét, a számításait, de a szerbek, horvátok, montenegróiak rengetegen vannak, ugye itt Szolnokon is, az edző szerb. Így van. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ők nagyon jól érzik magukat Magyarországon, és szívesen jönnek, és mivel a magyar vízilabda jó, a magyar bajnokság jó, tehát még tulajdonképpen kézenfekvő is, hogy ezek a játékosok. Attól függetlenül, hogy külön városokban játszanak ezek a délszláv játékosok, tényleg lehet mondani, hogy egy közösséget alkotnak. Pont a Nemanja Kriszticcsel beszélgettünk még januárban, aki mondta, hogy együtt tartották az ortodox karácsonyt Gerasimovicsal, Karahodzsicsal, tehát hogy attól függetlenül, hogy ő Szolnok, ő Kecskemét, ezek a játékosok tényleg összetartóan, akár egy kisebb fajta családot összehoznak itt Magyarországon belül is. És ezzel azért fontos. Az amerikai kosarasok is így vannak, tehát őket se kell félteni, hogy azért... Bár ők nagyon szívesen repkednének haza inkább. Hát tehát, nyilván repkednének haza, de hogyha nem tudnak, akkor ők is találkoznak, ők is alkotnak egy ilyen társaságot, ahol szívesen összejönnek és közös programokat gyártanak maguknak. Tehát ő rájuk is nyilván annyira nem, mint a délszlávokra. Talán azért sem. Gondolom én, mert az amerikaiak azok sűrűbben cserélődnek. Tehát nagyon kevés Thomas Kelly vagy Harry Bell akad most már ebben a magyar férfi kosárlabdában, nőiben meg aztán pláne, hát akik évekig ugye itt maradnak, mert idejön, dobbantónak használja és eladja magát valahova egyen jobb pénzért, egyen jobb bajnokságba. És szerintem ezért nem is tud úgy kialakulni egy olyan közösség, hiszen jön a következő szezon, és jön másik 3 új amerikai ide, Paksa, Szombathelyre. Ugye a szerb játékos tudunk mondani, akik évek óta itt játszanak, vagy a délszláv játékost. Akár. Hát nyilván egy őket befogadó közeg is van, például úgy Szolnokon. Így van. Tehát mondjuk így nem idegen a szerb játékos, vagy a délszláv játékos már itt Szolnokon. Így van, nagyon sokan már elkezdenek magyarul megtanulni, magyarul beszélnek, vagy itt is maradtak Magyarországon, nézzük meg az Ivkovicsot, Zunicsot, Lazicsot, mind játékosként kezdik itt. Alexicsek. Alexics, így van, igen. Utána már később így az Alexics, tehát ők mind idejöttek Magyarországra játszani, és akkor mind itt is ragadtak valamilyen formában. És hát ugye a nagy szolnoki kedvenc Strahinja Milosevic sem más országba tért vissza a sérülés után, igaz nem Szolnokra, de Debrecenbe kötött ki, aztán majd meglátjuk, hogy a következő szezon az mit hoz, hol kezdni meg ezt a pályafutást, de egyébként valóban itt a délszláv. És vízilabdában is így van, a délszláv játékosok hát szinte minden csapatban megtalálhatóak. Bár nyilván Filip Filipovics óriási név, azért a Ferencváros még mindig borzasztó erős. Persze, igen. Ugye Aaron Younger távozott? Igen, elment a Rekkóba. Igen, a Rekkóba, a kanadai centerük ment haza. Így a görög kapás oldali szélső az is elment. Igen. De hát nem lesz gyenge a fordítás. De nem lesznek rosszak. Hát tehát ha valaki bajnok akar lenni, akkor Fradit kell megvenni. Egyértelmű, hogy a Fradi a bajnok esélyes. Tehát azért nálunk még, azért ne felejtsük el, mondjuk a Filipovicsot, azért nálunk még center vitt egy Pietlovics, tehát azért ő is olimpiai bajnok, és nem rossz név a szakmájában. És nem rossz név a szakmájában, így van, tehát reméljük, hogy úgy is alakul meg, hogy Kovács Gergőjék mint tudnak ott kapás oldalon, hogy esetleg Bekbe még segíteni, de hát biztos, hogy azért jó néhány játékostól több kell, mint mutattak az elmúlt szezonban. De bocs, hogy a szabadba vágok, ugye, hogy a Filipovics mennyire lesz motivált. Hát Nagy Ádám, Kovács Gergő, ők is harapni fognak, mert nekik meg nagyon jó jött ez az egy év olimpia halasztás, mert most persze, akkor van még egy évig, hogy oda küzdjék hát magukat. Meg reméljük egy Angyal Dani tovább is, vagy mindegyik, mert így azt nézzük, az EB csapatban benne volt, de most, hogy olimpiai csapatban is ott lett volna, de most lesz egy év, tehát... És az olimpián ne felejtjük, hogy még kevesebb játékos játszhat. Így van. Ott 12-t lehet nevezni. Igen. Tehát még egy mezőnyjátékos ki fog esni a keretből. Jó kis pólóbajnokság lesz ez, csak már kezdődj. És nézők előtt kezdődj. És kíváncsiak vagyunk a fiatal tehetségekre is Filip Filipovics mellett, de a kosárlabda bajnokságban is kíváncsiak leszünk a fiatal tehetségekre, mert hogy ott is kellenek a fiatal tehetségek az új szabályok véget, amiről jövő héten megpróbálunk beszélgetni. Úgyhogy mára viszont köszönöm, hogy itt voltatok. Jövő héten, ha minden igaz, akkor még találkozunk. A nézőknek a figyelmet köszönöm, viszontlátásra!